Szia! Üdvözöllek a csatornán! Nézzük meg, miről szól az Arboris Note applikáció. Röviden összefoglalva, az Arboris Note egy vállalkozástámogató rendszer, amely valós problémákra kézzelfogható megoldásokat kínál. Az egész program egy sokoldalú adatgyűjtő projektmenedzsment eszköz, amiben teljes körűen tudod kezelni az ügyfeleidet. Ráadásul bárhonnan, bármilyen készülékről tudod használni. Első lépésben felveszed az ügyfelet, elkészíted az árajánlatot, amit kiküldesz neki e-mailbe, és ő a felületen keresztül azonnal el is tudja azt fogadni. Ezt követően a csapatod elvégzi a szükséges terepmunkát, legenerálja a szakvéleményt, ami a felületről küldhető is az ügyfélnek. Amennyiben az ügyfeled interaktív térképet is kért, akkor az a gyűjtött adatokból pillanatok alatt elkészíthető. Ráadásul ez közel sem minden, szóval további információért kövesd a csatornát és látogass el az arborisnote.com-ra.